júniusban volt az előadás. És az nagyon jól sikerült, és ennek örömére hívtak meg, azon a héten, amikor az előadás volt, ott volt egy éjkirálynő meghallgatás. És az nekik tetszett, azt most mondjuk nem, de nekem nem tetszett, de nekik tetszett, és visszahívtak, nem is hívtak, hanem augusztusban jött egy levél, hogy akkor a Don Pasqualére és az éjkirálynőire szeretnének leszerződtetni engem a Szegedi Nemzeti. Ez nagyon nagy dolog, hogy ez rögtön a Meg is ijedtem nagyon. Ráktikus vagyok, ugye, aki otthon, saját ágy, nagyon utálok nem otthon aludni, nagyon utálok eljárogatni hosszabb időkre itthonról, úgyhogy én nem akartam lejárni vidékre. Ez is az egyik oka volt, a másik pedig az, hogy a éjkirálynőjét még nem éreztem éretnek a hangomat ahhoz. De aztán később sokat énekelted? Énekelgettem, nem olyan sokat, pont amiatt, mert azért az éjkirálynőt, de sok mindent össze lehet hozni az operetténekre, az éjkirálynőt nem. Erre egyetértek. Mivel ugye az operett, most kanyarodjunk ki, de hogy a más lágében. Teljesen, igen, abszolút. Más a súlypontja teljesen. Majd majd erre külön egy speciális, csak a vokális dolgokról is, de most még kronológiailag hagyjuk, és akkor azt mondtad, hogy köszönöm szépen nem, a pályakezdő. Igen. Szóval ez hogy jön össze azzal csináltam a személyiséggel? pár előadást kaptam ennek elejére Don Pasquale, de szerintem 5-6-ot megcsináltam a tősszel. Hát ez nem is kevés. Igen, de nem próbálta a Jóska vagy valaki rábeszélni, hogy hát így akkor tudnád? Nem próbáltak rábeszélni, de én meg nem mertem. Valahogy annyira határozott voltam abban, hogy nem. Tehát, hogy kerestek éjkirálynőt, melléd, mögéd, és akkor elmentem, és ott tök jól sikerült, és akkor kaptam 2 előadást, Medvecki vezényelt, igen. Fantasztikus volt, de ez is egy ilyen hirtelen beállás, úgyhogy az éjkirálynő is megvolt. Volt egy nagy lehetőségem a bécsi Stáncóperben, oda be kellett volna ugrani egy szerdai este, ezt sosem felejtem, coverként voltam ott jelen, és viszont előző este Marica grófnőt kellett játszanom az Operettszínházban, már pedig itt bukik ki az, hogy lehet 2,5 oktáv távolságra. Lehet operát és operettet énekelni, de az éjkirálynője nem. És nem az. a Marica. Tehát nem. És nem a Marica. A magyaros operettek, a csárdás, ahol hák vannak, azok lentiek, az egy teljesen más, mint egy Lehár operett, ahol azért mégiscsak más a hangszerelés igen, is. Igen. Tehát ezt nem vállaltad. Tehát nem mentél bele ilyen. Nem. Hát én akkor elmondom a saját történetemet. Az első éjkirálynő, ez a bizonyos szegedi turnéra, hogy mielőtt elmentünk... Hollandiában? De. Ez 98-ban volt szerintem. Mielőtt elmentünk volna a turnéra, volt egy előadásszerű főpróba Szegeden. Igen, de én akkor Fiori Digikát énekeltem, és nagyon sanszom volt, hogy a Piccola Scala-ba Giorgio Strehlerrel énekeljek, tehát ott akkor a Fiori Digire gyúrtam, és akkor még nem voltam ilyen rutinos, és az előző nap Fiori Digiből fölültem a repülőre, följöttem Szegedre, ahol már az első ária F-je jött ki, és a másik áriából, az 4 vagy 5 F-ből kijött 2, és úgy szégyenültem meg még ráadásul, hogy egy ilyen nagy fátyol, fekete fátylan volt, amit 2 láthatatlan statiszta rögzített, és közben kitoltak egy lépcsőn. És a statiszták nem figyeltek, és megrántották hátrafelé, tehát amikor én a nem túlságosan sikerült áriámat befejeztem, akkor lerántottak, és segre is jöttem. De tehát totál megszégyenülés volt, és akkor utána kérdezte a pártamos, hogy hát mi történt, és akkor mondtam, mi történt, Fiori Digi történt, és akkor nem tudtam. Úgyhogy az volt, hogy jó, nem vesszük el a turnét, az egész éves megélhetésünk az volt az Andrissal, nem vesszük el a turnét, de amikor megérkeztünk a turné első állomásra, Groningen, vagy valamilyen jó kis helyre, akkor föl kellett mondanom zenekarra hibátlanul, és akkor már azért kigyúrtam meg mindent. De milyen stressz ez? De őrületes stressz volt, de akkor még egyáltalán nem szenvedtem ettől a stresszbetegségtől, de szerintem az idegrendszerbe ez a kudarc valahol meg volt, tehát én akkor elraktam az éjkirálynőt, és egyáltalán nem foglalkoztam vele egészen 2008-ig, amikor éppen egy olyan vezetés volt az operában, aki nem akart velem operálni, és tudtam, hogy lesz egy bemutató, ebből az egyre tudtam menni. És akkor elkezdtem újra gyakorolni. És
végül is megvan meg minden, és akkor beleálltam. De ez eltelt 10 év, amikor egyáltalán nem énekeltem. De csak ezt csináltad akkor, abban az időszakban? Igen, nem volt semmi munkám. Nem volt más. Nem volt munkám. Akkor éppen megint nem volt munkám. Tehát, és annyira beleálltam. De ez az a szerep, amit... Igen, akkor csak ez. Igen, de figyelj, vagy nem csinálod, vagy ez semmi. vagy... Igen. És akkor, amikor ez egy nagyon jó belépőkártya volt, és külföldön is, és egy nagyon jó laufot adott nekem a pályát. Igazából 2010-ben egy nagyon jó laufot kaptam, de ez volt az előzmény, ez az Éjkirálynő. De amikor bejöttek a nagy belkántó szerepek, amikor bejöttek a vastagabbak, Traviata, de még akár falsúlyosabb Verdi is, és szintén ez volt, hogy ingáztam Weimar, Linz és Budapest között, és kijöntött a Duna, és nem tudtam mert mindig azt szoktam, hogy Éjkirálynőre egy nappal előbb odaérünk. De kijöntött a Duna, és nem tudtam átmenni Németországba, megérkeztem 6-kor az előadásra, és 7:30 volt az előadás. Én énekelgettem, de hát egész nap vezettem, és az első ária F-je nem volt tökéletes. És onnantól kezdve pedig, hát ez mikor lehetett ez? Ez a nem volt tökéletes, az, hogy alulról volt megfogva esetleg? Nem, az volt, hogy egy ilyen visítás, és én belül azt éreztem, hogy van mellette egy recs. A Brickner, igen, igen, akkor a Brickner Szabi volt a Taino, és ő ugye háttal nézett fel, és akkor még le is reagált. Igen, azt mondja, Istenem. Ja, franc van beled. De cuki volt, tehát imádtam mindig, de azt ugye nem ezt szoktuk meg, hát azt szoktuk meg, hogy És képzeld el, és utána az áriába odaraktam, és füstölt, és pörkölt a nagy ária, de az idegrendszerben a kételj elkezdett mocorogni. És akkor már az volt, hogy oké, énekeltem én finnül, Finnországban minden, és sikeres volt minden, de egyre nagyobb stressz volt. Igen. Tehát olyan érdekes, mint hogyha egy ilyen méreginjekció, vagy megcsípne egy olyan láthatatlan darázs, ami így elterjed, és elkezdesz tartani tőle, elkezded bebiztosítani, elkezded gyakorolni azt, ami ott évekig ment, és megeszi azt az élményt, hogy ilyen vagy, hanem jön helyette valami olyan, amit nem akarsz. És az, hogy nem lehet mellette mást énekelni, stresszmentesen, az egyszerűen azt mondta az ember, hogy oké, eléneklem egyszer jól, és akkor rakok el. És ez volt tulajdonképpen, azt hiszem, hogy 2017-ben, ugye 17-ben volt az utolsó sor, igen, 17-ben még énekeltem koncertszerűen és akkor azt kellett mondanom, hogy nem lehet. Vagy amikor a Normált elkezdtem énekelni, akkor meg pláne nem lehetett, de ott volt az a romboló kételj, az a romboló amit soha semmi más szerepben nem éreztem, illetve most éreztem az elmúlt években egy olyat, hogy bizonyos belkántó darabokat kigyúrtam, olyan bravúrkorrelatúra, olyan korrelatúrák voltak benne, olyan ami most már nem azt az élményt adja, hanem akkor én is elkezdek mériskélni, de most már azt csinálom, hogy hát átalakítom a koloratúrákat, és akkor egy kicsit kevesebb van benne. Igen, mert ez egy szabad. De ugye, mivel az Éjkirálynőben nincsen egy ilyen, ezért én azt mondom, hogy szerintem nincs ember, akinek ne egy rakétát jelentsen, és a végén, amikor ez a rakéta elveszti ezt is, egyszerűen mentálisan elkezdesz, nem is fiziológiailag. Nem éri meg, akkor már csinálni. Akkor azt mondtad, hogy nem éri meg, nem és éri. Csinálja más. És
És neked is volt ezzel egy ilyen pillanatod? Nekem volt egy rossz az operába, tehát a Budapesti Operaházba oda jól sikerült a meghallgatás, és kaptam oda előadásokat is, de például az egyik előadásom az úgy jött, ez egy szombat délelőtt 11-es. Igen, szeretjük az ilyet. Igen, 6-kor kell föl, igen. Úgy, hogy előző nap pénteken meg Adélt énekeltem. És nem is az a baj, mert ugye az fent van, igen. De prózával teli van. Tehát az, hogy előző nap este 7-től 10-ig egy Adélt énekelsz prózával, és másnap 11-kor ez is rápakolt egy nagyon nagy stresszt, meg volt egyszer Brüsszelben egy meghallgatás, ami nem sikerült. És akkor ugyanez, ide itt hátul, beült, és azt mondtam, hogy nem ér meg nekem ennyi stresszt. Igen. Imádtam, mert ugye dráma is, ez van Girl benne. power és minden, igen. Hát fantasztikus csinálni, ha nincs ott a stressz. Igen. De hogy úgy látszik, milyen érdekes látod, hogy én ugye nem szoktunk beszélgetni, senki nem szokott beszélgetni, de hogy mindenkinek van egy ilyen kis tűzszúrás, ami aztán évekkel később jelenti azt, hogy azt mondod, hogy nem ér. Igen, így van.